Itt lesz, hogy iskola, itt meg, hogy otthon. Lesz, hogy szeretet, itt meg, hogy kuka. Szóval iskola, nem, otthon szeretet, iskola, mind a kettő, yes! Mind a kettő. Szépen színezek azért? Azért, na hát azért, hogy koncentrálok már nektek. Hát ilyen videóst nem láttam. Na, köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Találkozunk legközelebb. Csómi!